Ez itt az élménytérkép vlog. A mai alkalommal egy olyan étterembe szeretnénk elmenni, ami azt gondolom különleges. Van egy pár Michelin csillagos étterem is Budapesten, de ez az étterem világhíres. Ha nem is maga az étterem, hanem az a lánc, amihez tartozik. És ez Jamie Oliver étterme. Biztosan ti is hallottatok már Jamie Oliverről, és láttatok esetleg a videóit. Ennek szeretnénk utána járni, hogy milyen is a magyar Jamie Oliver étterem. Szeretnénk megnézni, hogy kik főznek, hogy ki az, aki Jamie Oliver az étterme élére állított. Kíváncsiak vagyunk arra, hogy tényleg a legfinomabb alapanyagokból készülnek az ételek, és szívesen megnéznénk egy receptet is. És persze megkóstolnánk azt, hogy milyen egy étel Jamie Oliver receptjei szerint. És az lenne a legjobb, ha meg is láthatnánk azt, hogy ez hogyan készül el. Gyertek velünk! Szóval sous-chef egyébként mit jelent az, hogy sous-chef egy étteremben? Sous-chef a hivatalos chef helyettest jelenti. Tehát akkor van egy chef, és Van egy headchefünk, így van, és neki a helyettes van. És ő ki egyébként? A headchefünk Takácsi Roland. Ha. És mi kell ahhoz, hogy valaki sous-chef legyen a Jamie étteremben? Hát először is szerintem sok kitartás mindenképpen, nagyon sok belefektetett munkaóra, és hát elhivatottság a szakma felé, az a legfontosabb szerintem. Ha és te gyerekkorodban is erről álmodtál, hogy mondjuk egy ilyen Hát helyen... a sous-chef az még nagyon messze állt tőlem gyerekkoromban, de mindenképpen már kiskorom óta a főzés volt úgymond a legfontosabb számomra, és hát jól alakultak a dolgok, és úgy gondolom, hogy amit mondtam, belefektettem sok energiát, sok időt, és meghozta a gyümölcsét, igen. Mióta vagy itt? Én 3 éve nyitás óta, 3 éve lassan. Igen. És akkor gondolom, hogy 3 év alatt találkoztál Jamie Oliverrel. Így van, találkoztunk, mikor Budapestre látogatott, hatalmas élmény volt, majdnem egy álom beteljesülése. De jó, mert milyen egyébként Jamie Oliver élőben? Nagyon közvetlen, tehát pont annyira közvetlen, pont úgy képzeljük el, mint ahogy a tévében is szerepel. De gondolom akkor nem ez alatt az egy alkalmat tanított meg arra, hogy hogyan kell... Hát nem így van, nagyon sok szabályhoz van kötve nyilván minden, amit csinálunk. Fontos, hogy a receptek ugyanolyanok legyenek mindegyik étteremben, ezért egy nagyon szigorú szabályokat, pontos recepteket kell követni, ami hát nagyon nehéz. Van ennek valami, magának a Jamie Oliver konyhának, a receptnek valami különleges titka, nem kell erre elmenni, csak van-e olyan titka, amit mondjuk nem árulhatsz el nekünk, és az teszi különlegessé mondjuk az ételeket? Igazából én is nagy titkokra számítottam, amikor idejöttem, de csak azt tudom mondani, hogy az egyszerű ételekből hatalmas jó dolgokat tudunk kialakítani, és erre tényleg itt kellett így rájönnöm, hogy a legegyszerűbb, ellenben a legjobb alapanyagokban milyen jó ételeket tudunk csinálni. Nyilván nagyon sokan pályáznak el erre a helyre, tehát te már mint sous-chef kerültél ide, vagy hogy lehet ide bekerülni? Nem, éppen ez a szépsége úgymond az egésznek, mert én egy egyszerű szakácsként kerültem ide, és hát annyira úgymond felküldöttem magamat, nagyon sokat belefektettem, pályáról pályára mentem, mindent megtanultam, aztán nyilván azokat a dolgokat, amik úgymond a vezetőséghez tartoznak, vagyis a vezetéshez tartoznak. Úgyhogy azt tudom csak mondani, hogy tényleg bárki próbálja meg, bárki, aki határozott és komoly céljai vannak, mert tényleg nem lehetetlen. Meg tudsz mutatni nekünk mondjuk egy ételt, hogy hogyan készül Jamie Oliver konyhájában? A kollégám Marci segít, és egy fekete spagettit elkészítünk nektek. A fekete spagettiről annyit kell tudni, hogy tintával van színezve a spagetti tészta. Kagylót teszünk bele, valamint tintahalat. Van, én egy fekete spagettit fogok csinálni, amiben tettem fekete kagylót, illetve szardellát, kapribogyót, fokhagymát, illetve csilit. Addig szépen a kagylók ki nem nyílnak, utána fölöntjük fehérborral, majd beleteszünk egy házi készítési polipragút. Polipból több órán kell közni ezt a polipragút, míg a polip zsenge nem lesz, igazából ez adja az egésznek a lényegét a tésztának.
annyira nagyon nem tud főzni, de egy pár, igen, egy pár tanácsot így aki az élet előtt áll is, hogy most tanul meg mondjuk igazán főzni egy ilyen profi szakáctól, mit mondanál nekik? Hát én úgy gondolom, hogy kezd az alapoknál mindenféleképpen. Zöldségekben nagyon jó dolgokat tudsz összerakni, nagyon könnyen. Úgyhogy látod, mi is nagyon profi zöldséggel dolgozunk, és ilyen egyszerű ételeket ellenben nagyon jókat csinálunk, úgyhogy én ezt ajánlom friss alap, nagyon friss zöldséget. Bármi kérdés van, nyugodtan forduljon. Nagyon szépen köszönjük, hogy végigvezetett minket a konyhán, és akkor további sok sikert. Köszönjük szépen. Köszönjük. Szia. Milyen Zsófi? Finom. Végeztünk, nagyon jó volt. Igazából nagyon jól éreztük magunkat tényleg. A séf az teljesen megbabonázott. 25 éves lány, aki itt tud főzni, itt tud irányítani. Ekkora tapasztalattal. Ebből a lányból biztos, hogy lesz valami. Most is azt gondolom, hatalmas dolog sushi-nek lenni Jamie Oliver éttermébe, de fogunk róla még hallani. Minden esetre példát lehetünk róla. Így van. Az ételek nagyon jók voltak, az étterem hangulata is nagyon kellemes. Érdekes, hogy ugyanaz a vállalkozó csinálja a bécsi és magyar vállalkozó, a bécsi Jamie's éttermet is, mint a budapestit. Ha megnézitek, mind a kettőt látszik is egy kicsit hasonlóság, nyilván ez Jamie miatt is így van. Én erre büszke vagyok, hogy sikerült annyit elérni, hogy már Bécsben is őket itt. Ráadásul a Bécsben élő magyaroknak is kedveznek egy kicsit ezzel. Oda is elvitték Jamie Oliver ízeit. Beszéljünk arról, hogy hogyan juthatok ti is egy 10 000 forintos vásárlási jutalmányhoz. Azt szeretnénk kérni, hogy mondjátok el, hogy szerintetek milyen a Jamie Oliver étterme, ha voltatok itt, ha ettetek már itt, írjátok meg kommentbe a csatornánkban a YouTube videó alá, és ha nem voltatok, akkor pedig írjátok meg azt, hogy mit szeretnétek enni. Nézzétek meg az étlapot, és írjátok meg az, hogy melyik az az étel szerintetek, amelyiknek a kedvencetek lenne. Köszönjük, hogy ma is velünk tartottatok, tartsatok velünk a következő adásban is. És ne felejtsetek el feliratkozni a csatornánkra. Sziasztok!